Bemutatom önöknek az Értekvállalat egyik zászlóshajóját, amely ZT24 névre hallgat. Én a lopakodó becenevet adtam neki. Ez egy igazi lopakodó nagyvas, totális teljesítménnyel, tökéletes világítással, rendelkezik nappali fénnyel is, és elől a hidraulikus tárcsafék lassítja a 50 km/h tempóját, hátul pedig egy bovdenes dobfék, amely szintén kitűnő lassítási értékekkel rendelkezik. A jármű teljesítménye 2000 watt, azaz 2 kW, amely bőségesen elegendő ahhoz, hogy városi forgalomba tudja tartani a vezető a járműfolyammal a tempót. Kitűnő gyorsulási értékei vannak, teszteltem a járművet, és kipróbáltam piros lámpánál, elsőként állva a lámpánál is, brutálisan ki tudok gyorsítani vele, azaz tudom tartani a tempót, nem tartom fel a mögöttem jövőket. A jármű teherbírása a katalógus szerint 130 kg, amelyet még kiegészít a hátuljára felszerelt doboz, ebbe még 10 kg súly bepakolható. Szeretnék még kitérni a jármű méreteire, mert azok is nagyon kedvezővé teszik akár 2 méter magas vezető részére is a kényelmes közlekedést, és az alacsonyra tervezett súlypont lehetővé teszi a biztonságos kanyarodást, akármilyen mértékű kanyarba is, nem kell félni kicsúszástól, és nedves úton is nagyon jó a jármű stabilitása. A jármű biztonságos közlekedését szolgálja még az is, hogy az oldaltámasz rendelkezik egy kapcsolóval, amely lekapcsolja az áramot, hogyha az oldalstender lenyitva van. Ilyenkor nem lehetséges elindulás a balesetek elkerülése véget, mert azt mindenki el tudja képzelni, ha egy lenyitott oldalstenderrel egy barkanyarba bemegyek, akkor bizony komoly balesetet szenvedhetek, mert az oldalstender kitámaszt. Ezért szerelték rá a kapcsolót, tehát ha le van kapcsolva, akkor a járművel haladni nem lehet. Ahhoz, hogy el lehessen indulni, haladni lehessen, vissza kell csukni az oldalstendert. Akkor most láthatták a jármű meggyőző gyorsulását. Köszönöm a figyelmüket!